Mert Gyűrű volt Filmzán mesélse. Második. Mert nevéskor a hányveszőrel még azelőtt Mire? hogy az Nem, hányvesző. környékéhez ért. Mi? Hímveszőre. Harmadik. Helyez az offszert a hímvesző végéhez, majd óvatosan gönyölítse fel. Egészen a hímvesző tövéig. Negyedik. Ne rögzítek, jó? Megömlés után minél hamarabb húzza ki a még merev hímveszőt a hüvelyből, és úgy közben offszert hímvesző törnévé fogja. Ötödik, offszert felhúzás után csomagolja papírba, és dobja a szemünkbe. Egy offszert soha ne használunk többszöri hűvös napfénytől védett helyen tárlandó. Óvjuk a mechanikus behatásoktól és zsírokkal vagy olajjal való érintkezéstől. Kérje orvosra vagy gyógyszerészet tanácsát, amennyiben a doktor használatával egyidejűleg péniszen vagy vagináján külsőleg vég nélküli vagy vényköteles bármely gyógyszerkészítményt használ. Hatodik. Mi az? Természetes laterből készült, amely ritka esetben allergiás reakciókat okozhat. Pont. Miről szóltál? Jó. Tudod mi van? Miért? Használtál hányat? Miért? Na miért? Mi az? Mutasd! Miért? Ne vedd el. Mutasd Az ide! német. Ó, egy német. Miért tudod? Na, ne tudom. 500 mint neked adok. Miért tudod? Tudom. Kisbikinek ilyet kell vinni. Egyszerre ott hagyja a masipasiát, azt garantálom neked. Jövő héten mutat. Ad a Fülöp egyet, jövő héten mutasd meg neki. Ezt adték. Föl az itt tudja szenni. Rutinos. Na. Miért nem? Fogjuk. Miért? Nem. Mire? Mész tőle? Mi? Mész tőle? Rossz egyszer. Akkor elgennék vissza. Gyere, Robi, badd meg! Gyere, játsz!